van, hogy legyen valami. Na csá, srácok, hello, sziasztok! Unboxinggal jöttem, mert hogy az asszonykámnak számítógépet kell, hogy összerakjak, és megjött hozzá a monitor. Úgyhogy azt fogjuk most kicsomagolni és összeszerelni. És eddig szenvedtünk azzal, hogy be tudjuk állítani a hangot, képet, stb. Mi egymás tárhelyet, hova mentsen, mit mentsen, milyen legyen a videó, úgyhogy jelenleg egy webkamera felbontásával tudok rendelkezni. Mert az én telefonom nem nagyon alkalmas arra, hogy felvegyük, mert utána el kell formázni a penzát, rátenni gépre, stb. Mi egymás. Az asszony itt ül amúgy mellettem, nem messze. Úgyhogy kaptunk hozzá egy halompapírt, ez mind kuta. Na, szerintem akkor unboxingoljunk, aztán majd elmondom a cuccokat róla, azokat is kerestük 3 hétig, most találtuk meg. Úgyhogy, jaj! Na, kaptunk még hozzá papírt, meg kaptunk még egy papírt. Jó van, 17 kW, meg 1000, anyám fasza, az minket nem érdekel. Kaptunk hozzá egy 220-as dugót, azt hittem, hogy ez valami táp lesz hozzá, várjál csak. Nem, ez egy táp lesz hozzá. De igen, kaptunk hozzá dugót, egy tápot, ami 25 wattos. Tápegység. Kaptunk hozzá egy HDMI kábelt, ami szerintem a megszokott 1 méter, de mindjárt kibontom valahogy. Igen, az asszony segített beállítani, mert türelmem lófasz. Úgyhogy ja. Ezt szétkapjuk, mint Foxy a lábtörlőt. Csavarodj már le! Ki csavarta ezt össze? Na, hogy megkérdezzük a drága jó ismerősünket ott a médiamárban, hogy kicsavarozza össze ezeket. Ha már ott dolgozik, tudjam már róla valamit. Csavarodj ki. Ez egy 1 méter hosszú kábel, nem? Ezért mondom, én megszokott 1 méter hosszú kábelt kaptunk. Azt hittem már keresgélnem kell HDMI-t. Ez a fali konzolnak lenne egy darabja? Ja. Vagy nem. Itt a talpa. És ott a monitor. Na, én most csítelek és elmondom, hogy mi merre hány méter. Ha már kikerestük. Na. Szóval. Képernyőátló 61 centi, ami nem kicsi, srácok, szerintem tök jó. Ahhoz képest, hogy monitor, hozzáteszem művelt. 24 colos. Képernyőátmérő 61 cm 24 coll. Képminőség Full HD. És felbontás 1920x1080 megapixel. Képarány 16:9-es, LED háttérvilágítás is van hozzá. Az én tévémre is kell már egy olyan, hogy rakok rá. Fényesség 250, színek száma 16,7 millió, képfrissítés 75 Hz. Úgyhogy jó a képfrissítése, igen, mert az asszonynak kikötése volt, hogy legyen jó a képfrissítés, és szerintem ez bőven elmegy. Tehát natív képfrissítés 60 Hz, kontrasztarány 3000 ívelt kijelző, amit mondtam. Úgyhogy HDCP támogatás van. Úgyhogy szerintem tök jó, fekete színben kaptuk. És igazából szerintem a lényegeseket elmondtam róla. Energiafogyasztás 17 kW.
és leírják róla még 5 milliószor, hogy hányszorós. Igazából a lényeget elmondtam, ami fontos, majd meglátjuk, hogy milyen lesz. Még most nem, mert a számítógép még nem érkezett meg, amit megvettünk. Úgyhogy kicsomagoljuk szépen ezt a sok cuccot. Vágjam szét a snitzerrel. Ilyen szadomazó vagyok. Minden szétvágni. Pedig úgy kell. Ez egész könnyű volt. Ja, itt a csavarosom, azt kerestem. Wow. Akkor ide fog jönni ez a kis oszlopocska. Valószínűleg. De ezt viszont várjál, lehet, hogy le tudom róla tépni, letépem, nem kell sniccel. Az azt mondjuk bólogat, hogy igen, nem. Itt a háttérbe. Neki köszönjük azt, hogy most van videó. Én már felrobbantam 4-szer. Na, ezt hol csomagoljam ki? Itt. Ez is megvan, még sincs kecske. Magát szerintem a beüzemelés nem biztos, hogy meg tudom tudni mutatni, mert nincs olyan éles kamerám, amivel meg tudnám, de viszont össze lesz rakva minden, akkor erről kaptok videót, megjönni fog még egy-két dolog, valahol ebben a fiókban van még 2 SSD, várunk még pluszba egy HDD-t, mert utána néztem és azt javasolják, hogy tárhelynek a HDD megfelel, sőt javasolják is, hogyha véletlen meghibásodna az SSD vagy bármi, akkor a HDD-n legyen minden fontosabb dolog, ami kell nekünk. Az anyádat! Bontolj ki. Igen, éppen pakoláson vagyunk túl. Kicsit takarítottunk. Na. Hogy ez csak így. Jó, hát majd meglátjuk, hogy csavarok lesznek-e hozzá. Fordítsam meg. Na mindegy. Kivesszük a monitort is. Meglátjuk, hogy mi a helyzet a monitorral. Az anyádat. Meglátjuk, hogy néz ki a monitorunk. Hát, ha úgy jártunk, hogy összetörték ezt is. Fú, melyik az? Akit szoktam nézni, az anonim nincs. Na hát, az járt úgy. Megrendelte a monitort, és össze volt neki törve. A monitorja. Nem, ilyenkor az asszony nem szólal meg. Stream közben megbeszél. Arról van szó. Ha jól látom, van rajta fólia. És nincs összetörve. Ilyen a monitor. Várjatok. Így lehet látni, hogy így lehet. Vagy így. Így még jobban. Tehát ilyen monitort kaptunk. Jó kis Samsung monitor, hozzáteszem. Aztán majd meglátjuk, hogy milyen választás lesz, hogyha az asszony fél perc múlva felrobbant, akkor nem volt jó választás. De majd feltűnik, mikor landol a kukába. Elhelyezkedtem a szőnyegen. Mert ez a tech videó, amit zöld háttér mögött csináltam, azt engedjük el. Az olyan amatőr volt, mint a fenén, mondjuk ez se jobb. Jaj, kitekerje ezeket rá. Az anyája kapná be a menetemet. Na. Ez viszont több lesz, mint 1 méter ez. Szerintem. De majd mindjárt megtudjuk. Nem. Ez is 1 méter. 1 méter kb. Jár mindenhova is. Várjatok, megnézek valamit. De gyerek,
Pillanat. Jó, nincs alatta semmi. Csak belenéztem, hogy kaptunk-e hozzá csavart. Mert ha még azt is nekem kell hozzá találni, akkor az egy élmény lesz. Éjjaj! Na, hun vagy? Hun vagy te csöves? Ezt ide rakjuk. Ne sírjön meg, ne felrobbanunk. Na, akkor ezt te ide nekünk bele kell lőni. Oh shit! Életemben először rakok össze a monitort. Ehhez viszont nekünk kell egy csillagcsavarhúzó. Úgyhogy ordítsuk együtt, hey pörgönc! Ordítsál te is. Ordítsál! Hey pörgönc! Ennyi. Föl a csillagcsavarhúzó kérdés. Kellett a pörgönc hozzá. Titkos mikkentyű! Mi a mai titkos mikkentyű? Egy lúfasz, nem igaz? Melyik kell hozzá? Ez jó lesz. Ezt már nem vállalom be fúróval. Tudom, hogy ezzel gyors lenne, meg könnyebb, de nem vállalom be vele. Túltekerem, aztán vége van a világnak. Ja, ez jó hozzá. Ez az. Tekeredj be, úgyhogy szét se gyere többet. Majdnem fejbe vágtam magam. Ha, az anyja picsájába. Ez az. Na, ez eddig jó. Oda viszont nem tudom, hogy mi majd mindjárt megtudjuk. Vagy az is lehet, hogy csak ráakasztod a tévét, láttam már olyat is. Még analógos a monitor. Pillanat. Analóg van a monitoron, srácok. Van rajta HDMI bemenet, VGA bemenet, fülhallgató. Hangszóró nincs benne véletlenül. Már komolyan mondom. Ez ilyen több funkciós. Igen, én is gondolkodtam rajta, hogy monitort szeretnék, meg lesz is monitor. Csak a probléma az, hogyha én most monitort szeretnék venni, akkor én a tévémet hova rakom. 97 centi a kijelzője a tévének, és alapvetően kávával együtt megvan a 108. 108 centinek említik. Aztán nézzük meg, rápattintjuk ezt a cuccmákot. Várjál, ennek van luka? Van, csak be van tapasztva. Várjál, mert le kell szedni a lukát. Vagy a lukáról a szikszalagot, vagy milyen. És akkor ezt csak így rá fogom akasztani, és hello. Ezt is pattintani kell. Amúgy is rúgja halkan, hogy pattintani, meg nem szólalna amúgy. A szemtelen mindenit már. Amúgy ezt vágod, hogy ez most így fog rá menni? Elméletileg? Így. Hűha, el ne törjem. Az a baj, srácok, hogy nem merem erőltetni. Az ölembe kapom ezt a csodát. Ezt meg elfordítom. Mert úgy kényelmesebb lesz. És jó akartam én belegyugni. És ez most komoly, hogy ez ennyi? Jó van, csak a fóliát fogdostam össze, elméletileg. Gyakorlatilag meg nem biztos. Így nézünk ki. Gyere fel, így néz ki ez a monitor. Ezeket meg elajándékozom tüzelőnek. Vagy nem tudom. Jó teljes nem kaptunk hozzá. Ja, az is van.
Ó, de jó. Van egy halomszemét. Na várja. Kell nekünk egy ilyen merének. Gyere le a kezemre. Ragaszkodó típus ez a léc. Vagy mi. Izé. Hungaracál, vagy milyen cellú. Ez is az volt. Dugjam be? Azt én értem, hogy oda dugjam be, csak ott elmegy a kép, ha én ezt bedugom. Szerintem. Mondjuk nem tudom már milyenek az új PC-k. Meg igazából kéne egy táp. Táp, mert konnektor. Van szabad konnektorunk? Mondom, hogy az asszony ilyenkor meg van némulva. Nem baj, halljátok őt eleget a háttérben, mikor streamben. A videó nem tudom, hogy mikor fog kijönni, srácok. Az őszintét megvalva. Ötletem nincs, mert mondom, még várunk egy számítógépet, akkor azt, hogy összepattintom. Ti látjátok, srácok, az a csík az most a mute. Aha, át lehet állítani, hogy HDMI vagy VGA. Hát hallod? Ez nem ad le zenét. Hát de akkor mi van rajta hang? Várjatok már, srácok, hát na. Ezt meg kell lesni. Ezt meg kell itten nézni. Van internet elérés, van-e? Megnyitsz egy edgét. Éppen izébe üzemeljük a YouTube-szot. Hallod? Belőjem én? Én berosálnék amúgy, ha lenne zene rajta. Csak egyáltalán vezetve a hangot. Ezt húzd át oda a képernyőre. Az Edge-et fölülről át tudod vinni. Tudom. Hát volt már 2 képernyőm. De nem akarom átvinni. Mondjuk azt mondod, lehetne akkor egy nála. Amúgy nem. Hanem itt köll egy olyan, hogy az a nyádot. Un vagyol kurzor. Megjön. Hát húztam át, az a nyáját. Másik oldal. Megjött. Pillanat, srácok, csak tötymörgök az összes elfogadása. Na itt a hang, tehát nem ez kell, hanem itt halló, de lehet, hogy ez kell. Mindjárt megtudjuk. Huna nagy betű? Sehol. Írkálok a laptopson. Tűde nagy betűvel írt végig. Nincs hangja. Ez mútolta magát. Várjatok csak. Pillanat. Az anyád, gyere ki. Hát mi van itten? Minden is. Nehogy lelőd. Tudom, elég hülyén nézek ki. Tú. Így működik, hol a mikrofonja. Szerintem lehet hallani. Tehát akkor a hangot tovább. Ugye azt hittem, van még valami hangszóra, van ilyen bónusz már. Eléggé kúkány, nekem is egy pár zeném, az én voltam, na mindegy.
Ja. Úgyhogy a srácok elég vagány a kicsike. Elég jó néz ki, elég szép a képe. Ja. Az ott Menci. Nye, ha oda kattintok, nem lehet. Nem baj. De viszont nagyon jó szerintem. Szerintem az asszonynak megvan az a minőség, ami kellett neki. Mondom, ha meg nincs, akkor majd észrevesszük, hogy landol a kukába. Igen, van egy csomó a földön. Szemét meg ramhalmaz. Ja. Úgyhogy srácok, ez itt most nagyon megvan. Tehát ezt a videót nem tudom mikor rakom föl. Lehet, hogy külön-külön fogom felrakni az egészet. Ami azt jelenti, hogy ez a videó lehet, hogy még ma megy föl. Aztán, aztán lehet, hogy a többivel, lehet, hogy csak holnap teszem föl, majd elválik. Még mikor megy föl. Úgyhogy srácok, hogyha tetszik ez a faszkodás, balfaszkodás inkább, akkor nyomjatok egy lájkot. Iratkozzatok fel, azt nem nagyon szeretik az emberek. Úgyhogy árat ezért nem mondtam. Most mondhatnám azt, sőt akkor most már elmondom, mert az asszony mondta. 41 000 volt a monitor. Azt szerintem tök jó. Nem mondom azt, hogy a legolcsóbb, mert én még őszinte leszek, monitorra nem nagyon költöttem. Mert hála Istennek mindig megoldottam, hogy jó legyen. Üzleteltem, vagyis cseréltem monitor, de pénzt sose adtam még ki érte. Úgyhogy nem tudom, hogy kinek megfelelő, vagy kinek nem. Most már mennyire? 43-ra ment fel? 44. 44-re ment fel az ára, mert ma néztük. Hát akinek megéri, akinek nem, nekem nagyon tetszik. Én is valami ekkora monitort akarok, valami ilyesmit. Csak ki kell találjam, hogy hova rakom a nagy tévét. Mert itt fönt mögöttem most látszik a sok szutyok, mert tele van pakolva. De itt fönt mögöttem asszonynak van a tévéje. A PC asztalon meg már láttátok az enyémet. Nem is egy videóba szerintem. Szisza! Alszik. Na, úgyhogy srácok ennyi volt, ha tetszett tényleg lájkoljatok, iratkozzatok fel, aztán este meg legyetek ott, ahol kell lennetek. Minden este, hétfőtől péntekig, szombat-vasárnap kivéve. Úgyhogy ciao, sziasztok!